Hát sziasztok, ez egy rush lesz ezen a pályán, hát mi vagyunk a védő oldalon, tehát nekünk kell megakadályozni, hogy az MCOM Station-t bekapcsolják, MCOM állomásokat. Hát erre a legjobb mód az, hogy rámegyünk valakire, és hát megpróbáljuk megállítani az ellenséget. Hát itt jönnek tankkal, repülő helikopterrel, mindennel megpróbálkoznak majd. Igyekszünk majd ezeket az ellenséges egységeket likvidálni. Sajnos olyan helyen van mindenki, hogy én nem látok. Most belövünk egy RPG-t. Szép dolog, de hát mindenképpen most célszerű nekünk. A Koma is ott fönn az emeleten, ott ne érezze magát annyira biztonságban. Úgyni. Egyébként én azt vallom, hogy RPG-je nem szép dolog emberre lőni, de mondjuk ha épület közte van, tehát benn van egy épületben, akkor azért miért ne? Hisz mégiscsak a játék része az RPG. Nagy pályákon azért ezt ne játsszuk el. Illetve hát nagy pályákon játsszuk el, ez bocsánat, hosszú fogalmaztam. Úgyni. De egész jó pontot találtam itt magamnak, úgy látom. Hát én maradok is, úgy gondolom, és akkor így a sarkon a srác ott nagyon oda bújt, úgyhogy ott is kínálom egy csomaggal. Hát ez nem tudom mi volt, mert félúton eltűnt a skuló, vagy becsapódott előtt. Nem tudom, most a pontosság romlott. Ijeszgessetek. Ezt az épületet most ott kinéztem magamnak, úgyhogy sajnos több RPG-m nincs, és pont itt a tank. Úgyhogy kukocskáljunk egy picit a másik irányba is. Hát a tankot most elbújt, úgyhogy újra nézzük ezt a pontot. Ez fontos, hogy megvédjük ezt a pontot, ugye ha bekapcsolják, akkor egy bizonyos időn belül fölrobban az állomás, és hát ez nekünk nem jó. Hát ezek a robbanások nekem nem segítenek a célzásban. Bekapcsolták azt a pontot, hát most igazság szerint oda kéne mennem, és nincs is messze, úgyhogy megkockáztatjuk, hogy most én oda beakciózok. Attól függetlenül, hogy szól ez a riasztó hang, ez nem azt jelenti, hogy fejvesztve oda kell menekülni, mert azért van egy kis időn kikapcsolni, de ezt nyilván csak akkor tehetjük meg, hogyha nem ész nélkül rohanunk be ezekre a bizonyos pontokra, hanem valamennyi megfontoltsággal. Hát a tank az ott van, és hát nem tudom miért vagyok itt a pálya szélén, úgyhogy most ez így abszolút nem egy jó pont. Ezt most megpróbáljuk itt a tankokat likvidálni. Sikerült is, nagyon jó. Nézzünk egy másikat, megpróbálok visszajutni arra a pontra, ahol előbb voltam, nagyon jónak tűnt. Úgyhogy ezt próbáljuk erőltetni, hát azért figyeljünk, hogy azért annak ne lőjenek agyon minket. Nagyon gyorsan. Óha, hát a kollega megtalálta kis lámpájával. Mindenhova néztem, csak oda nem hova menni akartam. Nyilván ez az én hibám. Nem szeretem az ilyen, hát igen, ezért nem szeretem a hasonmászó kollégákat itt a világ, tehát rá se tudok születni gyakorlatilag. Most jó lenne ellopni ezt a helikopter, de nem tudom ők mit néznek, mert itt szól ez a riasztó, és ők meg nem tudom, hogy mindegy, ez ilyen fura nekem. Hát úgy látszik, kikapcsolták a többiek. Annyira szabadon vagyok, hogy egyszerűen illusztrál, vagy frusztrál, hogy ezt megpróbálom hátba lőni, mert kicsit megkockáztatom, hogy jó, bakker. A sniperek ott a diplajuknál szerintem befészkelték magukat, mert azért ugra-bugráltam így, mint a szöcske, mert nagyon megállni nem szabadott.
Jó lenne, hogy jó a helyre be. Hát is megyek egy másik squadba, hát ha a többiek nem itt állomásoznak. Mert ez nekem nem fekszik. Azok be sprintet gyorsan. Mondjuk úgy látom, érdemes. Jó, javítják a tankot, ezek itt nagyon jól csinálják. Ez fontos, hogy mindig egy engineer javítsa azt a tankot, ami védi az adott pontot, ugye, mert hát különben védtelen. Továbbra is azt úgy gondolnám, hogy én visszapróbálok jutni a kis konténeremhez, ott nagyon jól éreztem magam, hát arról már lőnek, nem? De most ide gyorsan beorsanok, hát én voltam a ügyesebb. Akkor ott még van hátrébb még egy, ezt gyorsan töltsük be. Vagy granátot. Megmennék esküdni, hogy meg van kapcsolva ez a ketyere. Ez nem jó. Próbáljuk dizarmálni. Na csuda, vigyel. Reméltem, hogy kipucolták már innen a népeket, de nem. Egyébként ez fontos, hogy ha bekapcsoltuk ezt az MCOM Station-t, már ellenfél oldaláról nézve, akkor ne ott guggoljunk le a tövébe, hanem keressünk egy olyan pontot, ahol biztonságban vagyunk, és tudjuk figyelni, hogy ki fogja ezt kikapcsolni. És azokat ugye nyilván lőjük is le. Sajnos ez a pont, úgy látom, elhúzták, úgyhogy még ezt az egy pontot kell itt nagyon szigorúan védenünk. Hát én szerintem sikerülni fog, én úgy érzem, mert nagyon kevés tiketjük van, már csak 15. 15-öt már csak lelövünk, még ide érnek. Hát nem tudom, mi van oda, én oda lövök még egy RPG-t. Nagyon jó. Nagyon jók vagyunk, a gyerekek. Remek. Nem is gondoltam, hogy ennyire jó csapatban lennél. Nem szabad itt most mindenki megy előre, de nem biztos, hogy ez jó ötlet. Én maradok itt, és megvárom, hogy szalad ide ki erre a területre. Hátulról itt ugye azért biztonságban vagyok, oldalról a többiek, tehát ezt mondhatjuk, hogy egy biztonságos pozíció, innen lehet figyelgetni az eseményeket. Itt van egy mögöttem, piroska, de csak megnézem. De nem piroska, de hát ha van a tetőn, akkor sajnos, igen, valószínűleg. Elnézést is kérek a kollégától majd. Hát egy két még össze tudok szedni. Ott szalad valaki. Hát meg lesz. Igen. A végére azért csak sikerült még egyet levadásznom. Na hát köszönöm szépen, nagyon jók voltunk szerintem. Remélem neked is tetszett a videóm. Szervusz!